nyomjuk, mindig adhatjuk. Merevítővel keni. Mondtál a himbulim. Jó, szűsű kefé. Jó, szűsű kefé. Táncolj, Tögi. Finom borral itatják, mert sű csak egy faszú. Sósű te így eld magad, vagy mi a faszom? Mert a farkad nem dagad. Jó, szűsű kefé. Táncolj, Tögi. Jó, szűsű kefé. Soman. Szúj, sű, sű. Pusztúj, sű, sű. Sű, sű. Következő számot kérjük. Kapatjuk, várjál. Kérjük a következő számot. Ezt nézzük meg, Geci. Majd veszik a következőt is. De retro számot, na. Amit te szeretsz, a falusi számot. Azt mondd be. Fúj! A szíved lángja, másnak is égjen. Túl nagy kint a sötét. A példát most rénád. Mondd mire vársz, mondd miért félsz. Egy pillanat van, csak ennyi az élet. Nincs ami volt, nincs ami vár. Itt és most kell élned. Gyere szállj! Geci. Jó vagyok. Igen, jó vagyok! Na, lássuk, mert most besültem. Úgy tűnik még, hogy leszedett a bőrödön, érzed mégis össze a fény. Hívd át most velem ezt az egészet, mondd mire vársz, mondd miért félsz. Pillanatban a szádba, élet, nincs ami volt, nincs ami vár. Itt és most kell. Ugrás! Gyere, szállj! Szállj velem! Egy vulkán robbant ide bevétetlen. Szólít a végtelen szál, hogy szállj! Szállj! Fújj! Dobáljátok! Vulkán robbant ide bevétetlen. Szólít a végtelen szál, hogy szállj! Baszod. Na, új számot! A szopatot. Fújj! Baszom a szátokba. Fújj! Na, jó számot. Jó vagyok. Jó vagyok. Na, gyerünk aki. Sok a horvagász, kevés a hal. Na. Sok a stégen, a szúnyogok csípnek, a halak meg lentről nagyokat néznek. Ki ez a pofa ilyen hosszú bottal, meg egy krómozott nyelű sörnyitóval. Hé, sok az a baj, sok a horgász, kevés a hal. Hé, sok az a baj, sok a horgász, kevés a hal. Gyerek. Szállok, kiszűzöm a hát, ha valami a horgomra akar, a nap már az égen magasan jár, látok, semmi sem biztos, csak a halál.
Hey, sok Majd a alszul. baj, sok a horgász, kevés a hal. Hey, Ugorjál. sok a baj, sok Majd a a góri. horgász, kevés a hal. Új! Töki. Na, új számot. Már megint? Új, megint, mert ez már fos. Egy jó uglósat. Rossz számot már rakjál be. Jobban, Küldjed. várjál. De amire ugorhatsz. Ugorhatunk, de miért ugorjak annyit? Jó, na, jó számot. Küldjed. Várjál. Gyerünk már, ne várjázzal. Hogy zét a pöcsös reklámból. Mehetsz nekem 8. Jó, várjál. Csak ugor nagyot és jó hangosan énekeld. Jó, bicaj. On van. Apa, barakom én a napra. Táncolj te ki. Minden. Szétesek a semmitől. Elengedtem, és a forgószél elvitte a vihar. Tenger. És a világon szelőként rohantékozló, angyal a magasban, böffen nincs, van nincs haragban, senkivel. Tégozol ülünk a bóták, hogy láss, csodák, láss ezer csodák. Anyám, láss ezer Azt rakd vissza, az a fára kell. Nem, ez most nekem kell. De nullásat vissza, az itt szégyen vagy. Nem, ez 0,0. Ja, az más. Lángod. Az élet Sofia. Sem. A szívemben arcékozló. Angyal a magasban, böffen nincs, baj nincs haragban, senki nem. A fákon a kabócát, hogy láss csodát, láss ezer csodát. Fúj, leköpték a csök. Láss ezer csodát. Táncolj te ki? Táncolj királylány. Már Még nem megy. Nem is úgy. Na, Angyal a magasban, böffen nincs, baj nincs haragban. Senkivel. Hozzábünk. Hogy láss csodát, láss ezer csodát. Csodát. lesz a királylány. Angyal a magasban, böffen nincs, baj nincs haragban. Senkivel. Fákon a kabócák, hogy láss csodát, láss ezer csodát. Akkor, hogy nácében nem vagy benne teljesen a képbe. Sajnálom. Köszönöm. Új számot. Elég már, te fog. Új számot. Elég már, vagy veszed tovább. Még egyet. De egy, amit jó lehet énekelni olyan. Amit jól lehet énekelni. Mit lehet jól énekelni? Na, mint ilyesmi, csak jobb. Amire tudsz énekelni, meg tudod a szöveget Várj. végig. Várj, akkor. Emese. Na! Emesél. Majd megfordítom, nagyjátok békén. Emese jött, és megállt a gyógyszertárban, és arra vár, hogy a tudomány leszállítsa azt a szert. Amitől ő jobban lesz és vásza, egész nap, meg a napnalába, sésről a vény nélküli ablakból. Olyan nagy a fejedbe, és fél a kamerába. Ki? És mondani kezdte, hogy emese, de ő közbeszólt erre, hogy én csak egy gyógyszerre várok, hogy így ne fújjon ez a rossz szél. És a kezére mutat, az ujján rángok, pattognak, és csodát látott, az egész lusta kígyó gyógyszer. Olyan szél lett,
hogy a lángot Majd ugorj. elfújta, és aztán látott az ajtó, míg az ajtói kísérték. Fizetni kéne. Emese most már indul a buszod, menj oda szépen, látszik, hogy unod. Meg vagy bolondulva, sajnos ne gyere újra, ne gyere újra. Már indul a buszod, menj oda szépen, látszik, hogy unod. Meg vagy bolondulva, sajnos ne gyere újra, ne gyere újra. Jó, elég volt. Köszönjük szépen. Balusz Kristóf Putnokról.